Barátaink Ella és Balú esküvőire készítettem ezt a hímzést a világ legcukibb esküvői meghívója alapján, amelyet a mennyasszony Ella rajzolt maguknak. Annyira megihletődtem a kis sünike kapcsán, hogy összeszedtem az összes kézműves technikát, amivel én imádok dolgozni, és ötvöztem ebben az egyetlen alkotásban. Először megrajzoltam és kicsit leegyszerűsítettem a sünike körvonalait Procreate-ben, ezután pedig egy régi új kedvencemhez, a Punch Needle tűhöz nyúltam, hogy meg tudjam eleveníteni azokat a tüskéket is, amelyek azt hiszem a világ legpuhább tüskéire sikeredtek. Az olló pedig fontos szerepet játszott itt, hiszen így lett izgi 3D-s a végeredmény. Ezzel elkészülve jöhetett a már ismerős hímzés része a dolognak, amellyel nem csak a süni aprólékos részleteit, de a pár nevét is sikerült megeleveníteni. Végezetül pedig helyet kapott a festés, hogy még több színt és izgalmat csempészek a műbe. Igazából ezt tette fel az íre a pontot és a piros pozsgás orcát,